Egy beteg diófa megmentésén fáradoznak a faápoló szakemberek az arborétum bejárata mellett. Emelőkosaras járművel közelítik meg a lombkoronát, hogy visszavágják az ágait. A munka egy 3 hónapos képzés része, ami a Magyar Faápolók Egyesületének kezdeményezésére valósul meg. A jelentkezők megtanulják, hogyan kell szakszerűen nyúlni a fákhoz. Vannak köztük kezdők és olyanok is, akik már a szakmában dolgoznak. Jelenleg ipari alpinistaként és rakoltető fakitermelőként dolgozok, ugye nagyon hasonló, viszont pont ezért vagyok itt, hogy maga a fák szakszerű karbantartásával foglalkozhassak, a beteg fák kivágása helyett. A képzésnek fontos része az elmélet, a tanulók alaposan megismerkednek a fák biológiájával. A fák sejtszintű felépítésétől kezdjük az oktatást. Ez nagyon fontos, mert a egyes beavatkozásoknál tudniuk kell azt a kollégáknak, hogy amit ők elvégeznek, annak mi lesz a következménye a fában. Tehát akár a koronában, ha a koronához hozzányúl, mi lesz például a gyökérzetnél a következménye, ehhez viszont kell az, hogy az élettani alapok is meglegyenek. A kertfáin a gyakorlatban is megtanulják a helyes vágási technikákat. Kézi és motoros fűrészt, metszőollót, a fasebészeti beavatkozásokhoz vésőt, kaparót használnak. A gombakárosítók miatt ennek a 250 éves kocsányos tölgynek a törzsében embernagyságú üreg alakult ki. Tele van az évgyűrűk mentén, hogy ezekkel a gombafonalakkal. A korhadt részeket eltávolítják, így az odú kiszárad és a fa még kap egy kis haladékot. A sétány mellett egy libanoni tölgyet igyekeznek rendbe tenni, eltolódott a fa súlypontja, belseje a gombák miatt korhad. Több vizsgálatot is elvégeztek rajta, a gyökérterpeszek még épek, de a szerkezete 65%-ban károsodott. Mivel botanikai ritkaságról van szó, próbálják menteni a menthetőt. Vissza akarjuk húzni a súlypontját a gyökérnyakhoz, minél közelebb legyen, illetve a magasságából is csökkentenénk, hogy a szélterhelés minél kisebb legyen. Hosszan kinyúló ágai ne legyenek, hiszen az előkarként funkcionál. Magyarországon nagyjából 100 minősített faápoló dolgozik, de sokkal többre lenne szükség, hogy valóban hozzáértő kezekbe kerüljenek a fák. Mindenhol, ahol fa van, ezt a tudást lehet hasznosítani. A faápolóknak és a minősített faápolóknak ugye a leggyakoribb megrendelői általában az önkormányzatok és a magánszemélyek. Nagyon sok esetben van, amikor parkokban, nagyobb parkokban, kastélyparkban, temetőben dolgozunk. Mostanában elég sok a kalandparkoknak a fenntartásában a szerepe a faápolóknak. A mostani képzésen 6-an vettek részt.